Sziasztok, Andris vagyok, és a mai videóban... Hát ez mi? Csatlakozz még ma. Az ősök már évezredek óta beszélnek egy nagyhatalmú égi polipról, a tenger legmélyebb bugyrainak sötétjét az űr feneketlen kietlenségével összekötő dimenzió, a Tinta Birodalom lakójáról. Egyesek kozmopolitnak nevezik ezt a lényt, mások ősi tinta istenként emlegetik. Minden kontinensen hívek elkötelezett csoportjai próbálják megfejteni a lény szándékait, hogy azáltal hatalomhoz jussanak. Egyes hívek különös szimbólumokkal és számokkal teli ősi könyvek és a Föld legtávolabbi sarkaiból előkerült mágikus erekék tanulmányozására tették fel életüket, hogy megfejthessék a bennük rejlő titkokat. Mások az éjszakai eget vizsgálják, szokatlan mintázatokat keresve a csillagokban, vagy a legelkötelezettebb hívek számára hallható, elsuttogott történetek után fülelnek. Megvan benned az, amire a rendnek szüksége van? Tudj meg rólunk többet valamelyik összejövetelünkön, ahol találkozhatsz más hasonló érdeklődésű hívekkel. Sziasztok, Andris vagyok, és kedves hívek, ez itt a Kozmopolit. Tehát, mint az már kiderült, ebben a játékban lelkes szektásokat fogtok alakítani, akiknek legfőbb célja az, hogy a mi védtelen kis világunkba átrángassanak egy hatalmas, veszélyes külső istenséget a tinta dimenziókból. Ezt pedig kártyák kijátszásával és különböző erőforrások gyűjtögetésével, felhasználásával tudják elérni. Mindezek segítségével a játékosok próbálják újra meg újra felvenni a kapcsolatot a nagy kozmopolitval, aki ilyenkor mindig készfeltartással jelentkezik, vagyis egyik-másik polip karját átdugja a mi dimenziónkba, és az a játékos, aki először gyűjti össze mind a 8 polip kart. Nos, az ő keze nyomán fog végre megjelenni a mi világunkban a kozmopolit. Vagyis ő nyeri a játékot. A játék egy erőforrás gazdálkodós kártya kijátszós játék, de ezeknek a kártyáknak is 4 különböző típusa van, és minden 4 típus másképp működik. Lesznek itt mindenféle ősi tekercsek meg kódexek, amikben lehet turkálni, ezek kedvezményeket biztosítanak későbbi kártyákra. Lesznek hallucináció kártyák, amiket miután a játékos kijátszik, rögtön el is dob, de azok ilyenkor hoznak egy csomó mindent. Aztán lesznek az erekék, amik különböző permanens hatásokat hoznak be a játékba, és lesznek még csillagképek, amik pedig egy szedgyűjtős részt visznek a játékba. És mindeközben az asztal közepén lesz egy egyébként moduláris tábla, amin lépkedhetünk a kozmopolippal, és ezáltal különböző bónuszokat szerezhetünk meg. A játék, amilyen tartalmas, egyébként annyira könnyedén tanulható, hamar bele lehet jönni, hogy mikor, mire érdemes rámenni, hogy hogyan lehet benne olyan igazán nagy combos kombókat összerakni, és ráadásul azt sem kell soha megkérdezni, hogy épp melyik játékos van soron, mert mindig az a játékos van soron, akire a kozmopolit éppen néz. Ez technikailag azt jelenti, hogy a játékos a saját köre végén mindig a következő játékos felé fordítja a polipot. Ha ezt elfelejti megtenni, akkor lehet, hogy a következő játékos észre sem veszi, hogy ő jön. Pedig már 4-5 percre rávárnak igazándiból nem rá, hanem az előtte lévő játékosra. Ez a vicces kis apró szabály elképesztő szórakoztatóan működik. És a dinamikus játékmenet, a frankó újrajátszhatóság és ezek a nagy combos kombók, meg persze a forgolódó polipfej nem lenne elég, akkor hadd emeljem ki, mennyire sokat ad a játék hangulatához a kinézete. Amellett, hogy mennyire stílusosan, meg csini részletgazdag módon vannak megrajzolva a mindenféle régi tekercsek, kódexek, meg a különböző nagyon-nagyon változatos erekék, tel is tele van az összes kártya apró vizuális kis poénokkal. És egyébként összességében az egész nagyon jól hozza azt a csúkjás, kultistás, suttogós, rémálmos, csápos hangulatot, amit a Lovecraft rajongók a szívükbe zártak, és hát én is közéjük tartozom, ezt ezen a ponton kell is lemetagadni. A játékot 14 éves kortól ajánljuk, a játékidő 1,5 óra, és lehet 1-2-3-4-en is játszani, ráadásul játszhatjátok kooperatív módban is, egyedül leginkább így, egy nyomozó ellen. Ajánlom ezt a játékot mindazoknak, akik szeretik a nem túl bonyolult szabályokkal összerakott, de azért eléggé változatos taktikus társasjátékokat, meg a nagy kombókat, és persze ezt a csápos, kultistás hangulatot, főleg ha egy kicsit poénra is van véve. Ugye, pajtás?